Sziasztok! Ebben a videóban szeretnék pár gondolatot és tippet megosztani a szállodák és apartmanok online foglalásával kapcsolatban. Így talán a legközelebbi foglalásod költségeit tudod majd csökkenteni. Először azonban egy bevezetőt kell nektek átadnom az üzleti oldaláról ezeknek az oldalaknak. Az online szállásfoglalás egy erősen konszolidált üzletág. Az Expedia csoport márkái az észak-amerikai területen dominánsak, a Booking.com Európában, Ázsia jóval fragmentáltabb, de a Trip.com és a Make My Trip mégis vezető szerepet tölt be. Amíg az apartmanokról és a privát szobákról van szó, addig az Airbnb globális szinten domináns. Természetesen sok más játékos van még, de ők általában a piac egy meghatározott részére fókuszálnak csak. Amit fontos még megérteni, hogy az Expedia csoport és a Booking csoport számos márkával van jelen a piacon. Az olyan árösszehasonlító oldalak is, mint a Trivago vagy a Kajak, az ő tulajdonokba vagy érdekeltségi körükbe esnek. Sőt, történelmileg még a TripAdvisor és az Expedia tulajdona volt. De miért fontos ez vásárlói szemmel? Azért, mert ahogy a piac egyre jobban konszolidálódik, úgy csökken az árverseny is. Azaz a különböző oldalakon ugyanarra a típusú szobára általában nagyon hasonló árakat fogunk találni. Ezek az online szállásfoglaló oldalak úgy keresnek pénzt, hogy a foglalási érték egy bizonyos százalékát elkérik jutalékként. Ez az érték tipikusan 5 és 20% között szokott mozogni. Amikor ezek a szállásfoglaló cégek szerződéseket kötnek a szállásadóval, akkor igyekeznek árszabályozott szerződéseket kötni. Ez azt jelenti, hogy a szállásadó nem adhatja olcsóbban a szobáit más weboldalakon, vagy akár a saját weboldalán sem. Ezek a szerződések azonban meg szoktak engedni rejtett árakat különleges vendégcsoportok részére, például a hűségprogramban résztvevő emberek számára. A szállásadók nem pénzbeli kedvezményekkel próbálják még ösztönözni a leendő vendégeket, hogy az ő weboldalukon foglaljanak. Most pedig jöjjenek azok a gondolatok és tippek, amelyek segíthetnek lecsökkenteni a szállásfoglalásod költségeit. Az első és legfontosabb, hogy a legnagyobb előnyöd akkor van, amikor sok szállásadó versenyez érted, azaz amikor nagyon nagy a kínálat. Ebből következik, hogy általánosságokban elmondható, hogy minél korábban foglalsz, annál jobb árakat és annál nagyobb kínálatot találsz. Az én személyes tapasztalatom is az, hogy a legjobb árérték arányú ajánlatok hamar elkelnek. Szintén érdemes megjegyezni, hogy nagyon sok szállás kínál 100%-ban lemondható és visszatérítendő árakat extra felár nélkül. Ez azt jelenti, elméletben legalábbis, hogy ha valamilyen oknál fogva az adott szállás később csökkenteni az árát ahhoz képest, mint amikor te lefoglaltad, akkor te lemondhatod, és újra foglalhatod az alacsonyabb áron. Gyakorlatban én még nem találkoztam egy olyan hatékony és megbízható eszközzel, ami képes lenne az árak monitorozására. Az árösszehasonlító oldalak sokat veszítettek hasznosságukból az elmúlt években, ahogy az árak konszolidálódtak. Ugyanakkor abból a szempontból még mindig hasznosak, hogy óriási választékot tudnak felmutatni a lehetséges szállásokból. Az árösszehasonlító oldalak általában nem szokták tartalmazni az Airbnb-nek a portfólióját, továbbá a rejtett árakat sem tudják neked megmutatni, úgyhogy első lépésként érdemes őket használni, de utána mindenképp érdemes megtekinteni másik oldalakat is. Az online szállásfoglaló oldalak több lépcsős hűségprogramokat szoktak alkalmazni. Ezeket érdemes használni. A hűségprogramok általában két komponensből állnak. Az egyik egy pénzvisszafizetésnek valamilyen formája, a másik pedig az ingyenes extrák. A pénzvisszafizetés például úgy nézhet ki, mondjuk a Hotels.com esetében, hogyha 10 éjszakát lefoglalsz náluk, akkor egy éjszakát ingyen kapsz. Az extrák pedig lehetnek ingyenes késői kijelentkezések, ingyenes room upgrade-ek, vagy egy ingyenes pezsgő a szobádba. Érdemes lehet felvenni a kapcsolatot a szállásadóval is. Bár nem feltétlen fognak jobb árat adni, mint ami a weboldalon is látható, lehetséges, hogy vannak speciális kedvezményei közalkalmazottaknak vagy más csoportoknak. Illetve, ha már eltöltöttünk pár napot a szálláson, és szeretnénk meghosszabbítani a tartózkodásunkat, lehet, hogy arra is van egy kedvezményes ár. Érdemes még tudni, hogy hétvégén és ünnepnapokon a szálláshelyek lefoglaltsága és árazása jóval magasabb lehet. Ha egy hosszabb tartózkodásra készülünk, és nem elérhető a kedvelt szálláshelyünk, lehetséges, hogy érdemes a tartózkodásunkat 2 részletre bontani. Sajnos ez sok manuális keresést fog kívánni tőlünk, ugyanis jelenleg a hotelfoglaló oldalak elég rugalmatlanok a dátumokkal kapcsolatban. Ha üzleti útra mész, akkor a legtöbb helyen nem kell megfizetned a helyi turisztikai adót. Azonban a szálloda recepciósai tapasztalatom szerint nem feltétlen hívják fel erre a figyelmedet, ezért neked kell kérvényezned becsekkinoláskkor.
Az online szállásfoglaló cégek számos pénznemben engednek téged fizetni az oldalukon. A háttérben egy valamilyen valutaváltás történik, amelynek a díja nem feltétlen transzparens a számodra. Ezért érdemes lehet megnézned a hotel árait különböző pénznemekben. Lehetséges, hogy úgy találod, hogy a hotel országának natív pénznemében, vagy pedig euróban, vagy pedig dollárban találod a legalacsonyabb árat. Remélem érdekesnek és hasznosnak találtad ezt a videót. Ha vannak további tippjeid, hogy hogyan lehetne csökkenteni a szállásfoglalás díjait, akkor várom őket a komment szekcióban. Köszönöm, hogy itt voltál. Szia!